Sziasztok, Laci vagyok, a Tech2-t nézitek, és ahogy az előző videómban is mondtam, a frankfurti autószalonon vagyunk, és a Volkswagen után most a Seat új elektromos és hibrid hajtású autóiról fogok beszélni, vagyis hát fogunk beszélgetni, ugyanis a márka szerepéről és az újdonságokról Papp Zoltánt, a Porsche Hungária Seat márka igazgatóját kérdeztük. Érezhető, hogy egyre fontosabb az elektromos vonal a Seatnál. Mi a szerepe a márkának a koncernen belül? Nem csak a Seatnál, de hogyha körbenéztek itt a koncernen belül, mindenhol szinte csak és kizárólag az elektromobilitásról van szó. Ez a koncernek most a nem titkolt célja, hogy ebben rettenetesen sokat fejlődjön a következő években, és nyilván mi sem vagyunk ebben kivételek. Nyilván, nem biztos, hogy tudjátok, de világviszonylatban vagy európai viszonylatban a Seat büszkekedik a koncernen belül a legfiatalabb ügyfélkörrel. Általam a fiatalok nyitottabbak a mi formavilágunkra, jobban meg tudjuk őket szólítani, és ezért még fontosabb az, hogy a Seat ebben élen járjon, vagy legalább a koncernen belül élen járjon ebben a tekintetben, hiszen nagyon sok fiatal ügyfélet tudunk mi megszólítani, akik később esetleg más koncernmárkákba mennek át. De a legfontosabb az, hogy mi vagyunk tulajdonképpen a belépő márka a koncernen belül, és hát ennek tudatában ugye évelején volt a Genfi autókerítésről, bejelentettük, hogy 6 új olyan modell érkezik majd 2020-ig, amelyik vagy teljesen elektromos, vagy pedig plug-in hajtással lesz majd elérhető. Milyen újdonságokat láthatunk a márkától itt Frankfurtban? Igen, ez talán a leggyorsabban kézzelfogható modell lesz majd tulajdonképpen, ugye ez a Tarakó, amit évelején mutattunk be, és ennek a első plug-in hibrides verziója, amely jövő év közepétől lesz majd elérhető. Ez tulajdonképpen egy 115 lóerős elektromotorral, illetve egy egyenes TSI 150 lóerős motorral lesz majd elérhető, és az összevont teljesítmény pedig 246 lóerő lesz, és így a legnagyobb teljesítményt tudja majd leadni a Tarakó modellpalettán belül. A Seat mindig is próbált sportos, dinamikus autókat gyártani, ez a jövőben is így lesz? Volt is, meg hogy kell is, hogy maradjon, hiszen hogyha megnézzük a korábbi, akár a piacon meglévő elektromos autókat, de nem biztos, hogy a szépség az szempont volt az autó tervezésénél. Mi arra figyelünk azért, hogy valamennyire emocionális érzelmeket is kiváltson majd az elektromos autó, amit mi fogunk a piacnak kínálni, mert azt gondoljuk, hogy ha már autózás, akkor váltson ki érzelmeket, ne csak egy doboz legyen, ami mondjuk egy elektromotor hajt, és mondjuk nem csak a Tarakó, de akár a háttérben lévő Cupra koncepcióautó, vagy a Genfben bemutatott Elborn teljesen elektromos modell ebben a sorba sorolandó majd. A márka legnépesebb táborát jelentő fiatalok fogékonyabbak, érzékenyebbek egy autó dizájnjára, mint a középkorú vagy az idősebb vásárlók? Én úgy gondolom, hogy igen, a fiatalok sok mindenre érzékenyek. Nyilván egyre tudatosabban vásárolnak, egyre tudatosabb az, hogy a környezet tudatosan éljenek, és olyan terméket vásárolunk, ami környezettudatos, de mert azt gondolom, hogy második, harmadik, negyedik döntési szempont lehet azt, hogy mondjuk egy dizájnos, jól kinéző valamit vásárolnak, akár ez legyen autó, vagy telefon, vagy akár bármi más, ami számukra fontos. És azt gondolom, hogy ez igenis fontos, ez, hogy jól kinéző autókat választanak majd az ügyfelek. Mindez mennyire mutatkozik meg például a hibrid Tarakó esetében, akár belülről, van fejlődés akár a kijelző tekintve? Igen, ez egy 9,6 colos kijelzőt fog kapni. Ebben a plug-in FR verzióban lesz ez a legnagyobb kijelző majd. És természetesen a konnektivitás csúcsfoka, ami a Volkswagen koncernben elérhető, az elérhető lesz majd a Tarakó FR-ben is. Mennyire vethető össze a Seat Elborn az új ID3-mal? A platform ugyebár ugyanaz, a hatótávolság is hasonló, szóval jelenleg úgy tűnik, hogy komoly konkurenciái lehetnek egymásnak. Így van, tehát igazából legelőször mi ezt Genfbe mutattuk be. Mostanra, amit itt látok, ez nagyjából 90-99%-ban a széria érett verzió. Amit tudnunk egyébként az Elbornról, hogy ez a második olyan modell a koncernen belül a Volkswagen után, amelyik az MLB platformra épül, megelőzve a többi koncern társunkat, és a több mint 400 km-es hatótávolságot lehet majd vele elérni, és kb. 3-4 óra alatt lehet 80%-osra tölteni majd. Az elektromos Seatnak egyébként kik jelentik most az elsődleges célközönségét? Hát azt gondolom, hogy azokat a környezettudatos vásárlókat, akiknek egyébként megfelel egy elektromos autó. Én mindig azt szoktam mondani, hogy a vásárlónak el kell döntenie, hogy mire kell neki az a gépkocsi,
és annak megfelelően kell neki vásárolnia valamilyen hajtású autót, akár ez legyen benzines, dízel, CNG, plug-in hibrid vagy full elektromos. De természetesen én azt gondolom, hogy ha megnézitek, egy cool autót tudunk ajánlani, és azt gondolom, hogy ebben nem sokan lesznek a vetélytársaink, hiszen komoly hatótávolsággal egy jól kinéző autót valószínűleg egy versenyképes áron tudunk majd kínálni az ügyfeleknek. Köszönjük Zoltánnak, hogy a rendelkezésünkre állt, ezek lennének a Seat újdonságai a frankfurti autószalonról. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!